Hát az majd megyünk Szentesre, ami alkatrészt baszott a palival. És veled mi mondta a csesz? Azt minden. Elhozzuk ezt az alkatrészt, aztán beépítjük. Nagyon jó. Viszont én egy lángost akarok enni ma. Ha már éjnek éjjelin elmegyünk Szentesig. Akkor mik a mai terveim tulajdonképpen? Hát elhozzuk Szentesről ezt a gyújtás jeladót, lényegében majd levesszük az alaplapról, mert ugye a kavának úgy néz ki, hogy csak jeladóbaja van, és nem akarok komplett alaplapot cserélni, mert egyébként újonnan 190 000 pontva se olcsó, igazából a tekercsek azok jók, tehát a gyújtó tekercs, meg a töltő tekercsek azok jók, úgyhogy kettőből csinálunk egyet. Ez egy KTM SX 125 alaplap, de a jeladója ugyanaz. Az elemzék, ugye a Kawasaki, ez a 2007-es, 8-as, meg az előző modellek is ilyen közös fejlesztésű blokkok, szóval kb. Ugyanaz a Kawa meg a Suzuki, nagyon minimális eltéréssel. És ez a KTM-nek meg a jeladója egy az egybe passzol, a kettőből csinálunk egyet, így kicsit olcsóbbból ki fog jönni a javítás. Műhely, titkok, praktikák, gyerekek, pénztárca kímélő megoldások. Ez mind a Helmotozónál, gyerekek. You know I don't play right. Just give me the word. You know I don't play right. You know I don't play right. You know I don't. You know I don't. You know I don't play. Nem lett jó a helyzet? Nem lett jó a helyzet, gyerekek. Volt rajta egy kis szigetelő szallag, itt a tevén mondom, leszedem. Figyeld, ez a jeladó is. Hát Ez egy- nem néz ki jól. Ez egy potyakar. Gyerekek. A Kawával beszoptuk. Még egy helyet tudok a honban. Pék Laci barátunknál még van egy ilyen. Péklacánál? Akarsz lángos tenni akkor? Egy utcával lejjebb valami, csak ki kell, hogy kapcsoljon ezt a videófővételt. Jó. Jó? Pedig csak 4,8-as. Adjunk nekik egy ötös, no? Na, jó, akkor kíváncsi Tudod, hogy vagyok. ritkán mondok ilyet? Tudom. Hamán lejöttünk Csöcsre, Szentesre, mi? Legalább a lángos legyen finom. Már írtam a Pék Laci barátunknak, hogy fönt van-e még esetleg. Akkor innen megyünk ülésre. Nincs megállás. Péklac amúgy tényleg egy péklaci. Aki pék. Mindenütt van egy jó motoros cimbora. Megyehatáron innen, megyehatáron túl. Országhatáron innen, országhatáron túl. Jó. Ja. Ja. Na, meg jó. Ja. Ja, nagyon benza íze van ennek a teának. Aha, én is arra gondoltam. Na, eladó nem lett, viszont kurva jó lángost ettünk. Úgyhogy ajánljuk mindenkinek sok szeretettel ezt a lángosozót, majd megelőjük a videó alatt, hogy hol is vagyunk most pontosan. Bolond BMW. Ja, jót reggelisztünk, mi? Pár meg nagyon jó volt. Nem megint. Már azért megérte átgyűjt Szentesig. A jobbról nem jó annyira. Akkor azért szerint ki lesz próbálva a jeladó. Attól függetlenül, hogy kicsikét. Megnézzük, hogy a szikra visszatér-e. Szereznünk egy normálisat, mert ez így csőd. Haladnunk kell, kuncsaftok megesznek, sok a munka, pörögni kell, mindenkinek időben megcsináljuk a motorját. Tegyük Nincs itt hozzá. hetekig várogatás, hónapokig hozzák, ugrunk Nincs neki. váról is pörög, mint egy állat. You know I don't play right. You know I don't play right. You know I don't. You know I don't. You know I don't play. Hát most értünk ugye vissza Szentesi kis túránkról. Van már az alaplap, amit hoztunk. Ezzel az volt a probléma, úgy hozták ide, hogy nincs szikra, nyilván így nem indult a motor. Aztán átméregettem az elektromos rendszert, nyilván kezdve a tekercseknél, már ugye le vannak véve, akkor még nem volt. Töltőtekercs, gyújtótekercseket megmértem, ellenállás, rugásra hány volt, váltóáramot termelnek, megmértem a jeladót, mérések alapján az zárlatos, nem termel semmi áramot, ellenállása nincs, szakadt. Adatok alapján itt ennek a jeladónak a zárlata miatt nincs szikra. Egyébként itt a
Ez ilyen inverteres gyertyapipája van, látjátok. Idáig eljött a 220 volt egyenáram rugásra, annak annyinak kell lenni. Szikra mégse volt, mert nem volt, ami megszaggassa, nem volt olyan jelet, tehát ami az elektronikát kioldja. Impulzus, úgyhogy most ugye hoztuk ezt a Kawasaki jeladó, ez volt a gyárja neki, ez pedig a KTM-nek a jeladója. Full ugyanaz. Kísérteties hasonlóságot szeretnék felfedezni, Full. még laikus szemmel is. Az. Faszán. Úgyhogy meg a Suzuki RMZ is, amit mondtam, annak is ugyanez. Csak ugye potyára mentünk, mert egyébként ez működött ez a motor, de szét van törve. Ott a tekercs. Ugye ezt most csak próbára rakom be, hogy igazam volt-e, és a mérések alátámasztják-e az elmélet, a gyakorlatot. Úgyhogy dobjuk bele. Egy mozdulattal lecsíptem, ez blankóval. Milliméter, 10 milliméter pontosan beilleszkedett a helyére. Ezt most nem is húzom le, csak így nagyon nagyjából annyira lesz fölrakva a dekni, hogy 3-szor átforgatjuk. A berúgót aztán annyi. Már csak az öreg horgosiba bízhatunk. Pék Laciba. Na, egyébként itt volt ez a kis szűrő, ugye levettem, mert itt van a lentkerék, ugye erről van az alaplap, úgy levettem a deknit, olajat leengedtem. Egyébként itt volt egy szűrő, ez már most tiszta, mert előtte ez egyatta, hát van fém a blogban, egy kevés. Majd kiderül, ha beindul, hogy milyen hangja lesz, mert még nem hallottam járni. Ezen kívül probléma, amikor a gyertyát vettem ki, nézzetek bele, nagyon szakszerűen volt szerelve, mellé van a tömítőgyűrű zárva. Majd a tulajnak szólok, hogy igazából azt is meg kéne csinálni. Most elsődlegesen nyerjük vissza a szikrát. Egyébként ez tök jó állapotban van, ahhoz képest, hogy 2008-as a motor. Ez a női tulajos? De ezt már mondani kezdtek, csak egy próba, hogy azt mondják, hogy így dolgozom. Takony művek. Takony Kft. Takony és társa. Föl se csavarozzuk. Minek? Minek az? Megnézzük, hogy van-e szikra. Meg nem kéne. Ha még ez a törött izé is nem töglött meg teljesen. Együtt a szikra, gyerekek! Kész. Megvan a baj. Az elmélet, gyerekek, az elmélet, az adatok igazolták a gyakorlatot. Alátámasztották. Így van, már meg is jött a szikra. Kell egy jó jeladó, nem egy ilyen törött szar, de már a törött szarra is beindulna egyébként, de most nem fogjuk ezért olajjal fölönteni. Úgyhogy skacok, ennyi. Intézünk egy jeladót. Ennyi. Pék Már Laci. indul is. Ezt a gumigyűrűt, srácok, kiszedjük. Itt van, úgy most már lehet, hogy még jobban látszódik. Ez az alatt lévő. Én most nem kiadja, faszán. Na, azt kell kicserélnünk, meg ha már itt vagyunk, akkor megnézzük a vezérlését is. Meg a szerephézagokat lemérjük. Most én jelet nem nézek. Aki akar, ide van egyébként célszerszám. 100 millire ilyen indikátoróra kimérni. De én már egy párat csináltam úgy, hogy nekem elég egy imbusz. Aki sokat csinálta, az tudja. Van szó, ezt a tömítést is kiszedjük. Kivesszük a vezérműláncfeszítőt. Itt van a rugója neki. Legalább megnézzük, hogy mennyire van elnyúlva a lánc. Mondom én a motor hangját, ugye sajnos nem hallottam. Ezek a mozdulatok azért Estére, máshol is jól jönnek, nem Palikám? estére gyakorlok. Egyébként ez a közös fejlesztésű blokk, ez nem lett egy világszenzáció. Suzuki Kawasaki. Alapból az egy nagyon rossz sztoria neki, hogy a kartergáz szellőző, nem tudom mennyire látszódik, a váltóház fölött van kivezetve. Ráadásul úgy van megoldva, hogy ugye ez a váltó és a kartergáz, tehát a motortér szellőzője egybe, és úgy van kivezetve, hogy a berugó fogaskerék közlőkerekén ilyen négy srég furat van befúrva, és úgy jön ki a kartergáz, miközben az ott forog. Ez csomószor olajat kihordja, ez egy elvetemült egy megoldás.
De aki szerette, az már tudja, hogy miről beszélek. Kis Csikó, de be vagy szorulva. De hogy be van, de szorulva, bazd meg. Kurva anyád. Hát ez a rugós áll a legjobban ott. Na nézzük, hány klikkünk van még, számoljunk. Mi? Egy sincs? Ez a vezérmilláncveszítőnek annyi? Hát ennek annyi. Ez gatya. Se kisebb, ez össze van szorulva. Minél mélyebbre ásó, Minél Pali. mélyebbre Ma ásó. én azt veszem észre, hogy annál több bajos dolog van itt. Megpróbáljuk életre kelteni még. Lehet, hogy Jó öreg. Lehet, hogy nem szakszerűen lettem úgy visszarakva. Lehet, nem volt visszaállítva. Becsavarozták, az kész. Aztátok meg ez nagyon be van feszülve. Houston, baj van. Ezt visszük a satuba. Visszaállna helyére, de ennek valószínűleg annyi. Aha. Pecek. Úgy néz ki, hogy kioldott. Fű, ott azért kapott, gyerekek. Annak úgy feszült a lánca, brutálisan. Ott állt. Tehát még van egy csomó klik. Itt volt az eredeti helyzet. Ó, hát ez megszámláltat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 klik. Ez a lánc még jó. De ez a feszítő, ez nagyot kapott. Ez nagyon rosszul lett visszarakva. Akkor a vezérműláncfeszítőt helyre raktuk, és hogy kivesszük a tengelyt. Nagyon könnyen forognak a vezérműtengelyek is, úgyhogy az a része is valószínűleg jó, de ha levesszük, akkor úgyis meglátjuk, hogy mennyire van becsíkozódva. Megmérjük a hézagokat, jajja. Mi a hézak, hapsikám? A szívókkal kezdünk, annak 10 és 15 század milliméternek kell lenni. Hát ez alá a 10-es könnyen beugrott. Nézzük a 15-öst. De ezek a hézagok, ezek nagyobb lesznek. 15-ös is könnyen alá megy. 20-as. Azért még az is alá megy. A bal oldali szívó az nem jó, mert az 2/10, ez már nagyon nagy. A minimum érték duplája, pontosan. Nézzük a szélsőt. Hát ez se jó. Ez is 20. Nem jók a hézagok se. Mondj erre a... Kibudultak a csontvázak a szekrényből, igaz, Palikám? Kiderülnek itt a dolgok. Ennek 17 és 22 között kell lennie. Amit 100 milli. Ez a 20-as az szorosan ment viszonylag, úgyhogy ez a 25-ös nem fogja szerintem bevenni. Be is igazolódott. Ez a hézag, ez jó. Ez egy 20-as. Ez is egy 20-as. Bombázzuk szét, srácok. Látjátok ezeket a számokat? 1, 2, 3. Ezek nem véletlenül vannak ideírva, annyit elárulok. Mondhatni sorrendben. Sorrendben kell lehúzni és lazítani is őket. 2, 3, 4, 5. Ezt ez ott nem akarja a jót. Nem férünk oda. Így se. A holdig kitoldom őket. Az 5-ös, a 6-os, 7-es, 8-as. Ez nem a gyári csavar. Ez az ését ilyen hülye. Színbe olyan. Most leveszik a vezérműtengely lefogókat. Ez ilyen stifteken van rajta. Úgyhogy ezt így mozgatgatni kell. És akkor szépen ki fog csúszni. Előbb vagy utóbb. Na ez a gumigyűrű volt kizáródva mellé. Látszódik is, hogy meg van rogyva. Úgyhogy ez csere. Gyártánynyílás betömjük. De még véletlenül sem bele semmi. Egyébként azt mondom, hogy szépek benne még viszonylag a vezérműtengelyek. Nem is érződik. Ha van kopás, akkor plastik gauge-el szoktuk kimérni, hogy mennyi az illesztése. Nyilván gyárilag meg van adva, hogy mennyi a limit, szerviz limit, de ott már érződik, hogy nagy a válla. Tehát ezt nincs értelme mérni, mert ez szinte újszerű. Akkor van jó hír is. Van valami jó hír is, így van. Ide félre raktam. Ez itt nem valami jó hír. Azt a minden is. Megint mit találtunk, gyerekek? Hát én ezt nem hiszem már. Az el van repedve. Az a kupak el van repedve. Látjátok? Ez a tőke. Ez a kupakja.
Itt van a lapka, ezt rakjuk oda, ez nagyon nem mindegy, hogy hova kerül vissza. Ide a papírra megvan a helye, hogy hol kell rakni, hogy honnan jött le, tehát a blokknak mely szelepjéről. Hát ez baj. Ez a kupak kuka. Újabb baj. Újabb baj. Oda tudsz közelíteni? Nem fogja kiadni, de itt már az ék meg a szelep vége szinte egy szintben van. Ami azt jelenti, hogy hajszál határon van ahhoz, hogy ne essen be a szelep. Az az ég, ha átugrik, bezon van a szelep, ennek a blokknak vége. Tehát ezek olyan dolgok, amikre annyira oda kell figyelni, hogy az valami hihetetlen. Látjátok a különbséget? Az mennyivel föntebben az a szelepvég. A másik meg összeszakadás határon. Ez komoly. Most már kiveszem ezeket is. Most már megnézzük, ha kell állítani, ha nem, mert ez így, gyerekek, ez így gatya. Úgy ki is vehetném ezeket a tengelyeket, de így is odaférünk. Azok jók. Így, külsőre. De mi, hogy szét kell szedni, akkor úgyis ki fog derülni, hogy mennyire engednek át. Ezt közelíteni. Ja. Ja. Leszorító. Ugye itt mind golyós csapágy van, meg az érműtengelyeken. Itt mind sikló csapágy, ugye úgy funkcionál. Ezen jobban látszódik. Ide jön a terhelés, ugye? Ahogy nyomja, ez így áll. Lent van a szeleprugó, a bütyök lenyomja a szelepet, nyilván az erő visszafelé fogja neki feszíteni ennek. De még ez is viszonylag, itt van egy mélyebb csík, de viszonylag jó állapotban van. Tehát ennél sokkal rosszabbak szoktak lenni ebben az évjáratban. Sokkal. Hát srácok, ez a videó már ennyi volt, hogyha tetszett, akkor ne felejtsétek el feliratkozni, valamint megnyomni a kis csengőt, hogy azonnal értesítést kapjatok, hogyha új videót töltünk fel, és hogyha úgy akármilyen nyomjatok egy lájkot is, a megosztásukat pedig külön köszönjük. Bármilyen kérdésetek, észrevételetek, vagy esetleg ötletetek van, nyugodtan írjátok le itt a komment szekcióban. Jövünk a héten ennek a résznek a folytatásával. Sziasztok!